Nem látok. Nem látok. Gálszló streamer. Ezért tudják mennyit keresek? Az első ember becsinázva. Hát ő lenne, úgy is szögetsz. Tisztelet! Ekkor meg Gyuris! Mi van? Cső, Gyuris! What's going on, guys? Welcome here in Miskolc City. And today I will show you around where everyone is here there. Megmutatjuk, hogy mi újság van, hova lehet menni, merre lehet menni. Még van nekem egy üveg vizem, ezt még megiszom. Van egy kis probléma. Pesten hagytam a mikrofonom, ma értem haza. Most értünk fel az egész helyre, ezért nem volt a városba stream. Pesten hagytam a mikrofonom, Pesten hagytam a kontaktlencsémet. Nem látok, emberek, nem látok, csak szemüvegbe. Így azt mondom, hogy okés. De így meg úgy nézek ki, mint egy nerd. Egy nyomorék vagyok. Benne lehet. Jó, kösz, ez Twitch. Aha. Az a lényege, hogy összeszedünk mindig lányokat, és akkor velük meg folytatjuk egész Olyan este. csodálsz, mit folytatunk? Kamu. Hogy megismerkedünk, iszunk, meg ilyenek utána meg. Nem tudom, hogy hazzó. És mit kérdeztek? Mit kérdeztek? Igen. Hány évesek a lányok? 21 vagyok. Te akarsz szerepelni? Én 23. Igen, De fent lesz persze. mindenhol. Jó, Twitch-en, Youtube-on, TikTokon, Pornhubon, OnlyFans-en. Ja, Oké, Ez kövi nagyon jó. És kérdés. mit? Egy pillanat csak. Oké. normális. Igen, csak nagyon kicsit kérlek. Az első ember becsinázva. Megyünk körbe, mutatjuk a helyet. Annyi a dolog, megmutatom a helyet, hogy mit kell, hogy kell elképzelni, itt a kamerásokkal megmutatjuk. Hogy holnap még keményebb vivászat lesz más streamerekkel is. Hát őt nagyon Csanika! Szia Gál! Téged várt a chat! Utána azutáni nap pedig foci, meg még buli este. Te kurva! Ki a papa? Mi újság? De jól nézek, ember! Hát cseréltünk, hát én úgy nézek ki, mint egy csöves. Na, lett egy jobb kamerásom már is? Nem vagyok jó kamerás, Nagyon csak jó. kurvára híresebb vagyok, mint a halvesz. Na figyelteszik! Ízd meg! Húzóra! Ez hülye ez a gyerek amúgy. Adj már nekem is. Egészségetekre, csat! Hát ő lenne, úgy is szögetsz. Tisztelet, azt letorkozta a papa. Már azt írták, Gálszló streamer. Ezért tudják mennyit keresek? Az, hogy egy óra alatt megkeresem a 200 000, azt ők tudják? De, nyugi, tesó! Igen, most már. Még a kamera is elengedett, olyat mondtál. Az a terv, hogy most a zsebembe rakom a telót, mert vannak, hogy 800 a biztonságérő, és miután bejutatunk, kivesznek titeket és visszarakjuk helyére. Figyeljétek, ekkora tömeg van! Brutál! Szerinted jó T. Daninak az orra? Aha, amúgy én így vagyok rá. De fent lesz mindenhol. Az Ekkor meg a Gyuris is itt van. Van! Ekkor meg Gyuris, mi van? Mi van itt Miskolcon? Hát de itt van Vini is! Vini! Ott basszak a háttérben. Miskolc csak ilyen. Miskolc csak ilyen. Dobjak egyet, basszok. Dobjál egyet! Ja, lehet szeretnénk dobni egyet. Ledobom az egészet. A készen álltok? Tesse a közepét! Ledobom az egészet. Megijesztettem. Jó van. Izom boki, basszom, vagy semmi. Ledobom az egészet. Na jó, van, szemüveg nélkül, szemüveg nélkül. Ez vakon küldöm csak. Szemüveg nélkül jobban dobok. Gyurisék ledobnák egyből. De az első lövésre hogy megijesztettem a dobozokat? Amúgy én veszek neked egyet, mert viccen kívül olyan nehéz a pénztárcám a sok apró miatt, hogy húzza le, szóval én adok neked még egy menetet. Szar a címe, tesa! Mert... Ahol írtátok a ment? Man! Ja, elbetűvel kell? Úristen! Badd meg! Mehet, tesa? Ledobod. Oly! Most kiszakítom már én. Egyet még le kell dobjak, ugye? Mellé fogom dobni, mellé fogom baszni. Azt írják, fussál neki, azt írják, fussál neki. Ez visszajött, ez még egy dobás. Ez még egy dobás, nem? Ledobom az egészet. Na jó, már 7, nyertünk valamit se. Csípolsz. Ez működik is. Működik. Ezek 3000-ért megérte ez a csíp. 3000-ért? 3000 forint.
Az azt jelenti, hogy 10 láss se. Hoppá! Kicsit meg fog ijeszteni, most már ebben úgy érzem. Na jó van, chat! Mutattunk nektek a helyet, arra gondoltam, és ma holnap akkor nagyon keményen megnyomjuk. Zárva, nem nyílik. Nyom be te Saki telefonomon kétszer a képernyőt. Mi van? Akkor ma itt alszunk, az lesz a terv, tesó, ma itt alszunk. Az kemény, jó? Akkor én itt is bealszok, azt akkor reggel 9-kor meg megyünk Pest. Mindegy, 4 óra van, na mindegy. Hadd szóljon az alvás. Papás, mamás. Hello guys, what's going on? Today we are here again. A tegnapi nap mi történt? Az történt, hogy beittunk, meg ilyenek, el voltunk, elszédülgettünk. És képzeljétek el, egy kocsiba aludtunk, de aki fent van DC-n azt tudja, mert feldobtuk a videókat, hogy egy kocsiba aludtunk. És felkeltünk ilyen 6 körül, és már 7-re mi mentünk haza. 9-kor már vonaton voltam, mentünk Pestre, hogy legyen mikrofon, meg legyen kontaktlencsém, hogy lássak. Szóval nagyon kemény nap volt. Az üzemanyagot bepótoljuk, tudjátok, hogy megy ez? Az elmaradhatatlan hajót kikértük megint. Szívadjátok magatok, mindig kurnátok, velem nem. Menjünk le, jó. Gyerünk, chat. Ma 200-an leszünk, rizzelek, megpróbálok összeszedni egy nőt, jó? Megmutatom, hogy kell élőbe. De csak 200 nézőnél, addig nem. Iszok, csak kéne kísérő. Nem sajnálja. A mi piánkat kijönti, nem sajnálja a tesó. Mert most stúdióba érzem magam, szóval ma kemény live lesz, csak a Keva még összeszedi magát Uberrel, és onnantól kezdve pedig hatalmas megmenések lesznek. Johnnal is találkozunk. A nap kérdését írjátok be, mi lesz a nap kérdése. John, vagy halvesztesz a részege? Johnról beszélünk, szóval John. Császok, csajaim. Na menjünk, ez vagyunk mi. Másik oldalról valaki szálljon be hátra. De, aha. Köszi, szia. Még mi? Ez easy, bye Alex, nem? Akkor jó, akkor még nem késünk semmivel. Gyere már vissza! Egy pár kérdésre! Mi áradban a menen? Bia? Eljöttünk kikapcsolni, kicsit kiereszteni a gőzt, eresztel a hajam, meg ilyenek. Szeretitek a judót? Te szereted? Hát megmondom az őszintén, nem az én stílusom. Én ilyen pogányinduló fan vagyok. Én is szeretem őt De nagyon. nagyban vagy. Gyere, egy kézfogás, figyelj, tanítom. Szár, ez a kezdőnyét. Mi van? Ezt a kezdőnyét. Szár, szív. Jó. Na gyerünk! Úristen, na élesbe! Gyere. Szár, nyit. Biával látjátok milyen kézfogásuk van? Na csumi chat! Figyeljétek, kit találtam meg. Ő egy híresség, egy másik híresség. Janika! Hát őt nagyon szeretem. Janika! Kriszti John! Dolcsem, tesó. Menjünk Dolcsem? Assza! Legyél bele az élőt, azon. Gyere tesó, itt vagyunk, élőzünk. Sziasztok, info, osszátok a live-ot! Ulaven! Kaptam a kijelzőre. Kaptam, babáim! Szia Gál, téged várt a chat. Hát ez nyomor régi! Szia! Ki vagy? Szia, Kevin vagyok. És te ki is vagy amúgy? Én Pornhubon szoktam meg OnlyFans-ezni, és ismernek itt Miskolcon. Hát elég gáz amúgy. Gyere velem! Mi történik? De jó Isten, mi a faszom van? Miki, hallod? Na? De kire rakjam a mikrofon? Velem leszel. Ide add rá! Gyertek ide mellé! Hova? Adjam a Krisztire a mikrofon? Jó, akkor nálam lesz. Ja, akkor itt vagyunk egymás mellett, tesó. Te vezetsz, haver? Főnök! Chat!
Chat! A Grizzly John vezet! Mehet! Oda.